a Kalocsa és Vidéke Horgász Egyesület irodájához és a kaloplasztink mögötti vajas szakaszhoz. Ma délelőtt érkezett meg az az autó, amelyet több mázsányi pontyot hozta a helyi horgászok nagy örömére. Nagy volt a sürgés-forgás, sokan kísérték figyelemmel a nem mindennapi akciót. Általában az Egyesület évente kétszer pótolja és bővíti a halállományt. A mai nap reggel friss halászatból, Varsád településről 55 mázsa halat telepítünk a sárközés vízrendszerébe, amiből 20 mázsa került a Dusnok térségébe, és 35 mázsát helyezünk a Kalocsa és környékén a sárközbe. A három nyaras már fogható méretű pontyokat pénteken délelőtt így engedték a vajasba egy csúszda segítségével. A frissen telepített halak megmozgatják a vizet, ami által jobb lesz a kapás. Nagyon sok esetben eredményesebb a telepítés tilalma utáni horgászat, mint meg ezt megelőzően. Most kizárólag horog érett ponty, 1 kg 85 dekás átlagsúlyba, és kivétel nélkül most pikkelyes halak kerültek bele a vízbe. Akinek megjött a kedvük a horgászatra a telepítés miatt, legközelebb október 29-én hétfő reggel 6 órától próbálkozhatnak a halfogással.